Mondjad? Több pénz az nem, mint ahogy itt elköltesz. Tehát több pénz az, mint ahogy itt elherdálsz. Elpasszol, elkurvázol, bassz meg. Több pénzed legyen, bassz meg, mint ahogy akármennyi van, bassz meg. Az a lényeg, hogy kurva sok pénzed legyen, bassz. Vágyam is abból legyen. Idévetek akármi... Nem száradtál ki közben? Nem. De most idévet akármilyen Rámban Csinivel ide dugja a kis száz nyelvét, rárakol egy faszomat, vágod azt az kis száz nyelve, és utána... Egészségedre! Mondd azt, egészségedre! Azt az üreges tekintetet. Ezzel kívánsz boldog új évet nekünk? Ezzel kívánsz nekünk boldog új évet? Mi az? 4 lábamat, asztal, de nem szék. Aztán... Erre még sikerült válaszolni. Ilyen komolyan mondtam. Ja.